És akkor ezek után megnézzünk néhány összetettebb, nehezebb példát integrálásra. Ha emlékeztek rá, ugye az alapintegrálok után háromféle módszert tanultunk nehezebb integrálok kiszámítására. Összetett függvények integrálását, parciális integrálást, meg helyettesítéses integrálást. Ebből megjegyeztünk, hogy az utolsó, a helyettesítéses nem fog szerepelni az EH-ba, tehát most emiatt itt sem fogunk olyanokat nézni. Tehát marad az összetett, meg marad a parciális. És akkor ezekre nézzük rögtön a példákat. Kezdhetjük is az elsővel. 6x mínusz 3 a 99-en. Milyen függvény ez? Az ember rögtön látja, hogy összetett. Belső függvény az, hogy 6x mínusz 3. Ha emlékeztek rá, azt kereteztem. A külső vagy fő függvény az meg az, hogy valami a 99-en. Emlékezzük vissza, hogy kellett egy ilyet kiintegrálni? Akkor tudtuk kiintegrálni, hogyha a belső függvény deriváltja ott szerepelt, mint szorzó. A belső függvény az 6x mínusz 3, neki a deriváltja az, hogy 6. Ott szerepel az, mint szorzó tényező? Nem. Tudom szerepeltetni? Persze. Beszorzok 6-tal, meg nyilván, hogyha beszorzok 6-tal, akkor le is kell osztanom 6-tal. És ezt a leosztásot meg kivihetem az integrálból. És ha megnézzük, belső függvény valami külsőbe szor a belső deriváltja, megvan az az alak, ami kell nekünk, tudunk integrálni. Hogyan? Még azt kell megbeszélni. Ugye az 1/6 az kívül van az integrálon, azt leírom, az csak ott van. Na, ha megnézem ezt az integrált, ugye azt mondtam, hogy a belső függvény deriváltja ott van, mint szorzó tényező, de az, hogyha ott van, az onnantól fogva nem érdekel minket. Tehát foglalkozunk ezzel a taggal. Hogy kell integrálni? Meg kell keresni a külső függvényt, vagy fő függvényt, az valami a 99-en. És azt kell integrálnom, annak kell a primitív függvényét vennem. Hát az mi lesz? Az valami a századikon per 100. Az valami a századikon per 100. És a valamit, azt meg a belső függvényt egyszerűen visszaírom, hogy 6x mínusz 3. Kész vagyok? Majdnem. A lényegi rész megvan. Ugye, hogyha ez határozatlan integrál lenne, akkor oda vigyeszteni, hogy plusz c-hoz kész van. Ha határozott integrál, akkor jön ez a hülye zárójel, és visszaírkálom a határokat, ami 1, 2 és 4, 6 volt. És én úgy kell csinálni, behelyettesítem ezt, kivonom, és oké. Jó, tehát végezzük el. Ha van egy ilyen tagom, ugye ebből az 1 per 100-at nyugodtan kihozhatom előre, és akkor elől az lesz, hogy 1 per 6 szor 1 per 100, magyarul 1 per 600. És akkor ebből, ugye, ha ez eltűnik, annyi marad, hogy 6x mínusz 3 a századikon, abba kell behelyettesítgetni a felsőt és az alsó határt. Na, ha x helyére 4/6 írok, akkor mit kapok itt? Ugye 6-szor 4/6 az 4, mínusz 3 az 1. Tehát 1 a századikon marad. Mínusz? Mit kapok, hogyha az 1/2-et írom be? 6-szor, ugye ez már nincs, ezt már kiosztam előre. 6-szor 1/2, az pont 3, 3 mínusz 3, az pont 0. 0 a századikon, hát az semmi. És ugye 1 per 600-szor, micsoda van itt? 1. Magyarul csak simán annyi marad, hogy 1 per 600. Jó, és ennyi az integrál. Jól van. Nézzük a kettest. A kettes az ugye egy szorzat. De rögtön észrevesszük, hogy a szorzat második tényezője összetett. A belső függvény az, hogy x a negyedik n mínusz 1, külső függvény meg az, hogy gyök alatt valami. Hát ugye a gyökös valamiket nem szeretjük integrálásnál. Az ilyen dolgokat mindig át szoktuk írni kitevős alakba. Az, hogy gyök alatt valami, az ugye azt jelenti, hogy valami a hanyadikon? 1/2-en. Tehát ezt a gyököt, ezt nyugodtan átírhatjuk úgy, hogy ami a gyök alatt van, az az 1/2-en. Mert integráláskor nem szeretjük az ilyen dolgokat. Ugye ugyanúgy, mint deriválásnál, integrálásnál kitevős alakot tudjuk kezelni. Na mindegy, ő lesz a külső függvény, és a belső függvény meg az, ami bele van írva, x a negyediken mínusz 1. Igen.
Mikor tudok integrálni? Akkor tudok integrálni, hogyha a belső függvény deriváltja ott szerepel szorzóként. Hát ennek a résznek, hogy x a negyedik mínusz 1, a deriváltja az az, hogy 4-szer x a köbön. Ott szerepel a szorzóként? Hát majdnem. Ugye mi hiányzik? A 4-es. Hát akkor írjuk oda. Meg ha már odaírtuk, akkor osszunk is levele. És ha megnézzük, most már pont ott szerepel a derivált. Ugye őt szoktam mindig karikázgatni, meg akkor a szorzását átírom. Megvan az az alap, ami kell nekünk, tehát lehet integrálni. Hogyan? Az 1/4 az egy szorzó tényező, az marad. Nézzük az integrált magát. Ugye a deriváltat, az itt szereplő deriváltat, azt egyszerűen elfelejtem, annak csak ott kell lenni, csak ezzel a taggal foglalkozok. Külső függvény micsoda? Valami az 1/2. Őt kell integrálnom. Hát valami az 1/2-nek mi lesz az integrálja? Valami a 3/2 per 3/2. Tehát valami 3/2 per 3/2. Hát mi a valami? Ugyanaz, ami itt van. X a negyediken mínusz 1. Ha határozatlan integrálni plusz konstanshoz kész, de határozott, tehát megint helyettesítgetni kell. Két határ az 1 és 2. Két határ az 1 és 2. Egy picit lehet rajta esetleg csinosítgatni. Nézzük meg. Ja, itt van egy konstans szorzó. 1 per 3/2, magyarul ez 2/3. Azt ki lehet nyugodtan hozni ide. És akkor itt az lesz, hogy 1/4-szer 2/3. És ebben a kapocsban meg egyszerűen ez a felső rész marad. Talán átírom egy picit baráti alakba. Ugye valami a 3/2-en, az valami a köbön a gyök alatt. Tehát gyök alatt x a negyediken mínusz 1 a köbön. Így 1-től 2. Ugye? És akkor itt mi van? Hát itt ha 2-vel egyszerűsítek, az van, hogy 1/6. Itt meg helyettesítgetni kell. Ha 2-t behelyettesítem, akkor ugye 2, 4, 8, 16, mínusz 1 az 15. Tehát gyök alatt 15 a köbön. Mínusz. Mi van, hogyha 1-et helyettesítek? Hát akkor 1 mínusz 1 az 0, a köbön az 0, a gyök alatt az 0. Tehát ennyi. Tehát magyarul a végeredmény az az, hogy gyök alatt 15 a köbön per 6. Ami valamennyi, tök mindegy, lényegtelen. Jó? Ennyi. Na a harmadik. Mi a helyzet a harmadikkal? Most nem szorzat van, most hányados van. De megint látjuk, hogy a hányadosnak a nevezője az összetett. Van egy belső függvény, az, hogy x a 8-on plusz 2. A külső függvény az, hogy valami a 10-en. És itt szerepel még egy ilyen x a 7-es dolog. Ez majdnem ennek a deriváltja. Ugye miért? Mert a foka egyen kevesebb. Most megint konstans szorzótól eltekintve, azt be tudjuk pótolni. Ugye ennek a deriváltja az, hogy 8-szor x a 7-en. Tehát innen majd egy 8-as hiányzik, ide egy 8-as kell beírni, meg majd 8-al kell leosztani. A kérdés, hogy kell ezt majd integrálni? Ugye ez nagyon úgy néz ki, hogy alul van valami, felül meg annak a deriváltja. Ez az ellenes cucc. Ugye? Ez az lesz? De nem az lesz, mert itt egy 10-es. Tehát ez nem az ellenes dolog lesz. De akkor vajon mi a fene lesz? Próbálj meg egy picit átírni. Akkor ezt a pótlást már elvégezzük, jó? Tehát látja mindenki, hogy ebből, ennek a derivált, hogy 8x a 7-en, akkor nyilván ide egy 8-as fog kelleni, meg 8-al kell leosztani. Az a része könnyű, azt mindenki látja. Ide majd egy 8-as kell. Ugye egy trükk, egy standard trükk, amikor így átalakítgatunk, hogy a számlálót hozzuk le. Szorzónak. Jó, tehát beosztottam 8-al, be is szoroztam 8-al, és az x a 7-en külön írom, leválasztom a törtről, akkor ebből annyi marad, hogy 1 per ez a cucc, vagyis ez a cucc nem a 10-en, hanem a mínusz 10-en. Tehát x a 8-on plusz 2 a mínusz 10-en. De továbbra is ő a belső. Most már itt van neki a deriváltja, és a határok azok meg mínusz 5 és 5. Így jól van.
És akkor mit kell csinálni? Hogy kell egy ilyet integrálni? Ugye az 1/8 az kívül van az integrálon, az ott marad. Mi lesz magának az integrálnak az értéke? Ő a belső függvény deriváltja, ő már nem érdekel minket, csak legyen ott. Tehát ezzel a taggal kell foglalkozni. Itt a fő függvény, a külső függvény az, hogy valami a -10-en. Azt kell integrálnunk. Hát annak az integrálja valami a -9-en per -9. És a valami az meg ugyanaz, mint eddig, x a 8-on plusz 2. És megint csak határozott integrál, tehát jön a helyettesítgetés, ugye -5-től 5-ig. Jó? Hát talán akkor még egy lépést elvégzek. Ugye azt mondtam, amikor helyettesítgetünk, egy kicsit faramúci a helyzet. Mert amikor az ember helyettesítget, akkor ugye megint csak ilyen alak kéne. Tehát kiindulok ebből az alakból, ahhoz, hogy integrálni tudjak, vagy deriválni tudjak, vagy bármit tudjak vele kezdeni, át kell térni erre az alakra, de a végén, hogyha dolgozni akarok vele, akkor megint vissza kell térni az eredeti alakra. Tehát a -9-et, ha kihozom, akkor az marad, hogy -1/72 szorozva, ugye, ami itt marad, az ez a -9-en, tehát magyarul 1 per ez a 9-en, -5-től 5-ig. És akkor akinek van hozzá lelki ereje, az elkezdhet helyettesítgetni. Hát beírjuk ezt, kapunk valamit, mínusz, beírjuk ezt, kapunk valamit. De ha egy picit szemfülesebbek vagyunk, akkor észreveszünk, hogy a helyettesítendő dolognak a 8. hatványa szerepel, és a két helyettesítendő határ az meg ugyanaz plusszal, meg mínusszal. Tehát magyarul a két helyettesítés során az ember ugyanazt fogja kapni mind a kétszer. Tehát ennek az értéke egyszerűen 0. Hát akinek viszi, járjon utána, de ez látszik. Jó? Kész. Mi a helyzet a 4. példával? Megint csak egy hányadosunk van. A nevezőben valami harmadfokú polinom, a számlálóban meg valami másodfokú polinom. És egyik se összetett, ugye? Tehát nincs összetétel igazából. Akkor vajon hogy néz ez ki? Vagy mit érzünk? Emlékszünk rá, volt egy olyan típus, amiről az előbb beszéltem, hogy a nevezőben valami, a számlálóban meg annak a deriváltja, és akkor ugye az összetétel az úgy adódik, hogy 1 per valami szor annak a deriváltja, tehát a főfüggvény az 1 per valami. Azért érződik, hogy ez az a típus lesz valószínűleg. Próbáljuk meg, ugye ha megnézem őt, neki mi lesz a deriváltja? Hát 3-szor x négyzet mínusz 3. Majdnem az, ami itt van, hát egy 3-as szorzóval eltérően, de az semmi probléma nincsen, 3-mal be tudok szorozni, meg le tudok osztani vele. Tehát ugye az 1 per 3-ot azt kiírom előre, itt beszorzok 3-mal, a nevező az nyilván marad ugyanaz, és hopp, jól csináltam, itt megjelent a nevezőnek a deriváltja. 1-től 2-ig. És lehet integrálni rögtön. Ugye az 1/3 szorzót azt békén hagyom, azt cipelem elől. Na mi lesz egy ilyen integrálnak az értéke? Az előbb már elmondtam, itt ugye a főfüggvény az az, hogy 1 per valami. Miért? Hát mert ez úgy néz ki, hogy 1 per valami szor a valaminek a deriváltja. 1 per valaminek meg mi az integrálja? Hát ln valami. Tehát ln abszolút érték valami, és a valami az meg az, ami ott van, tehát x köb mínusz 3x plusz 3. Hogyha határozatlan integrál lenne, akkor megint plusz konstans, de megint csak határozott, tehát helyettesítgetni kell, méghozzá 1-től 2-ig. Tehát 1/3 szorzó az nyilván marad ugyanúgy. Hát mit kapok, a 2-t helyettesítek be? Ugye 2, 4, 8, plusz 3 az 11, mínusz 6 az 5. Tehát ellen 5. Mínusz, mit kapok, hogyha 1-et helyettesítek be? 1 plusz 3 az 4, ből 3 az 1. Vagy mondhatnám azt is ugye, hogy mínusz 3 plusz 3, tehát simán csak annyi marad, hogy 1.
ln 1. És ennyi, hát igazából itt a végeredmény, most aki akarja számolja ki számológéppel, de tök felesleges, nekem tökéletesen elég ez is. Ln 1-et esetleg meg lehet mondani, hogy mennyi, házi feladat, mindenki tudja. Jó, de az jó van úgy. Na nézzük a következőt, az 5-et. Hát megint csak egy szorzat. Megint csak egy szorzat, amelyiknek a második tényezője méghozzá még összetett is. Ugye, tehát van egy belső függvény, 2x plusz pi. Pi-től nem kell megijedni, az egy tetszőleges hozzáadott konstans, ugyanaz, mint hogyha 1-es vagy 2-es lenne ott. Teljesen mindegy. Azért van pi nyilván, hogy majd a helyettesítésnél valami normális értékek adódjanak. Mindegy, ez a tényező összetett, belső-külső. Ugye az előző típusnál, az eddigieknél mit kell csinálni? A belső függvény deriváltjának kellett ott szerepelni szorzóként. De itt a belső függvény deriváltja az, hogy 2. Hát az a baj, hogy itt az x-ből soha nem fogok tudni 2-t csinálni. Tehát magyarul ez nem az előző típus, ez nem az összetett függvényes típus. Miért? Mert ebből nem lesz a belső függvény deriváltja. Ezt az x-et nem tudom eltüntetni. Ide egy 2-es. A 2-essel be tudok szorozni, meg leosztani, de akkor is pluszba itt ez az x. Ami elrontja a dolgokat. Hát mit beszéltünk? Ha nem olyan szorzatunk van, ami az előző típus, akkor az embernek nincs más esélye, parciálisozik. Tehát ezt parciálisan megpróbáljuk kiintegrálni, hát ha kijön, hát nyilván olyat adok, ami kijön. És akkor egy jó tanács, amikor ilyen van, én nem szeretem hurcolni ezeket a határokat, én megcsinálom külön a primitív függvényt, és aztán majd a végén visszahelyettesítek. Jó, tehát nézzük meg először csak simán külön magát a primitív függvényt. Tehát egy határozatlan integrált. Hogy kezdődik a parciális integrálás? Ugye el kell jelölnöm valamelyiket f-nek, valamelyiket meg g vesszőnek. Az hogy? Még legyen az f? Az legyen az f, amikor a deriválás során egyszerűsödik. Hát nyilván az x fog egyszerűsödni, látja mindenki, tehát ő lesz az f, és akkor a másik tag meg lesz a g vesző. Hát akkor bekapcsolom, hogy lássuk, hogy ez az egész. Ő lesz a g vesző. De ugye, hogyha van f-em, akkor neki kell a deriváltja. Hát az nyilván 1, azt látja mindenki. És ha van g veszőm, picit akkor talán visszabírom. Ha van g veszőm, akkor szükségem van magára a g-re, magyarul ennek az integráljára, a primitív függvényére. Azt hogy kapom meg? Na ez meg pont az előző típus, ugye, hogy valami összetétel. Hát szinuszos dolognak valami koszinuszos, arra mindenki emlékszik. Koszinusz valami, és a valami is valószínűleg ugyanaz lesz. Próbáljuk ki, ugye koszinusz valaminek mínusz szinusz, tehát akkor ide kell egy mínusz. És kész vagyunk, ugye ha ezt lederiválom, akkor mínusz mínusz szinusz ez, az oké, szor 2. Bejön egy 2-es szorzó, tehát emiatt le kell osztani 2. De mondom, ez egyébként az előző típus, tehát aki ezt nem látja, az nyugodtan ezt külön kiintegrálja úgy, mint eddig. Keret, karika, betoldok, stb. Mindegy, szerintem ezt már ezen a ponton látni kell mindenkinek. Ha ezek megvannak, akkor hogyan tovább? Ugye a képlet azt mondja, hogy szorozzuk össze az f-et a g-vel, tehát x-szer, azt a mínusz hova írjam? Hát írom felülve. Mínusz koszinusz 2x plusz pi per 2 f-szer g mínusz integrál ez szer ez. Na most azt rögtön látjuk, hogy van itt egy mínusz. Azt, ha kihozom, akkor ebből a mínuszból pluszot csinál. Aztán van itt még egy 1-2-ed, hát az se kell oda. Azt is nyugodtan kihozhatom az integrálja elé. És akkor az integrálba egyszerűen csak annyi volt, hogy koszinusz 2x plusz pi. Ennyi. És ezt az integrált meg ki tudjuk számolni? Hát nagyon úgy néz ki.
Ez tök ugyanolyan típusú, mint ez. Csak most akkor ugye fordítva van a szinusz, koszinusz, most szinusz lesz. Miért? Hát ellenőrizzük vissza. Ugye 1-2, oké, az marad. Szinusznak a deriváltja koszinusz valami, és a valami deriválásokon még jön egy 2-es, ami leüti ezt a 2-es, tehát kész. Ez lesz a primitív függvénye ennek. Hát és akkor maga a végeredmény, az meg hogy néz ki? Hát az meg úgy néz ki, hogy mínusz x-szer, vagy talán akkor írom így, hogy mínusz x per 2-ször koszinusz 2x plusz pi plusz 1/4-szer szinusz 2x plusz pi, hát plusz konstans. Tehát ő a végeredmény. És akkor őt kell ide visszaírni, és ő bele kell helyettesíteni. Hát akkor hadd ne írjam már le még egyszer, akkor legyen ez az egész itt, ez csillag. És akkor a csillagba kell ugye behelyettesíteni a két határt. Na mi a helyzet, hogy a pi per 2-t helyettesítek? Akkor inkább azt fogom kiírni. Tehát ebbe az egészben helyettesítsük azt, hogy pi per 2. Akkor itt hogy kezdődik a dolog? Hát itt úgy kezdődik, hogy a pi per 2 per 2, akkor az pi per 4 lesz. Tehát mínusz pi per 4-szer 2x plusz pi-be, hogyha pi per 2-t írok az x helyére. Hogy egy 2-szer pi per 2, csak simán pi plusz pi, az 2 pi lesz. Tehát itt az lesz, hogy koszinusz 2 pi plusz 1/4-szer szinusz 2 pi. Pi per 2-re. Mínusz, ugye ugyanezt meg kell csinálni mínusz pi per 2-re. Ugye ha meg ide mínusz pi per 2-t írok, akkor mínusz mínusz plusz lesz. Pi per 2 per 2, az pi per 4. Tehát itt meg csak simán pi per 4. Mi van, hogyha ide írok mínusz pi per 2-t? Akkor ugye 2-2 leesik, akkor az van, hogy mínusz pi plusz pi, vagyis 0. Tehát koszinusz 0 plusz 1/4-szer szinusz 0. Hát igen. Na, ezeket kéne meghatározni. Szinusz 0 az 0. Szinusz 2pi az ugyanúgy 0, mert ugyanott van, csak egy fordulattal tovább. Megyünk, igen. Koszinusz 0 az 1. Hű, hát ez nem lett valami szép. Koszinusz 0 az 1, és koszinusz 2pi az meg ugyanannyi, mert megint ugyanott vagyunk. Tehát magyarul az első tagból az volt, hogy mínusz pi per 4, a második tagból annyi maradt megint csak, hogy mínusz pi per 4, tehát mínusz 2-szer pi per 4, mínusz pi per 2. És ez a végeredmény. Jó, és akkor még egyszer, tehát a fő típusok az az összetettezés, speciálisan ez a valami deriváltja per valami, ilyen tudja, hogy kérdezni fogok, meg a parciális, amit tudni kell. De igazából ennyi. Helyettesítést nem fogok kérni. És hát akkor ennyi volt az EH előkészítés, és hát sok sikert mindenkinek hozzá.